Üdvar Remény Farmon, én Juhász Anna vagyok. Györfi Valek, szia! Örvendek! Alapvetően szabadtartású csirkével foglalkozunk, amit Budapesten értékesítünk, és mellette húsmarháink vannak, anguszok meg kárpáti borzderesek. Én nagyon fontosnak tartom, hogy a fiataloknak ti vagytok az a kulcs, aki a mezőgazdaságot legautentikusabban és legvalósághűebben tudjátok visszaadni, és úgy gondolom, hogy bennetek van a jövő reménye, hogyha így lehet mondani, aki gyakorlatilag elhagyta a várost, kiköltözött vidékre, megvette egy régi TS telepet, és minden időről és energiáról és pénzről lemondva abba fordítja, hogy hogyan lehetne ezt a telepet majd valamikor olyanná tenni, amit a szívetek elvár. Hogy igazából a mezőgazdaságnak az alapja meg a központja az ember. Tehát, hogy a gazdának is meg kell tanulnia jól éreznie magát, meg olyan körülményeket kialakítani, olyan életstílust vagy életformát, ami harmonizális a termeléssel, de ugyanakkor fenntartható olyan szempontból, hogy nem rokkan bele a munkába. És megérkeztünk a Csibeóviba. Itt vannak, ide érkeznek be a napos csibéink, be lehet lesni. Hát ők már 2,5... Három hetesek. Na jó, akkor szerintem, hogyha már megláttuk itt az óvodásokat, akkor nézzük meg, hogy éldegélnek nagyobb korba, mint a legelőn. Tehát nagyon erős villanypásztor kell, ugye a rókától kell őket védenünk, viszont ezek az ártólak megfelelnek a járványügyi előírásoknak. És akkor így tudjuk őket költöztetni, tehát szabadtartás van, de ugyanakkor mégis védő vannak a vadmadaraktól, meg leginkább a rókák. És miért nem a fehér csibéket választottátok, mert alapvetően a baromfi tartás az inkább a fehér fajtát referálja. Igen. Az első évben kísérleteztünk fehér hús csirkékkel is, tehát ugyanúgy a rossz 308 és stb. Viszont az, hogy vörös tollazatú, lassabb növekedésű fajtát választottunk, a takarmány hasznosítási mutatónk még mindig közel van, nem ugyanolyan jó, mint a fehér hús csirkéknél, de az a rész, hogy jobban megkülönböztethető a termék, más a hús minőség. Tehát, hogyha valaki a kezébe fogja, akkor látja, hogy ez nem egy olyan hagyományos csirke, amit megkap máshol. Kisebb a mellen, nagyobbak a combok, más az egésznek az alakja. Valahogy jobban rezonál azzal, amit képviselünk, és jobban megértik az emberek, hogy miért fizetnek. Laci, neked köszi, hogy elhoztál ide. Nagyon szívesen. Én úgy gondolom, hogy ezt látni kell mindenkinek. Gondolom, jöhetnek mások is. Ez egy annyira kakukk tojás. És annyira örülök, hogy Heves megyében vannak, tehát... Nyílt napra, amúgy. Amúgy nem ásszanak be a kérdés. Igen. Keressék lehetek a kapcsolatot. Igen, nagyon-nagyon szépen köszönjük az időt, és akkor búcsúzom. Köszi, ciao. Nagyon örültem a lehetőségnek. Köszönöm szépen.